szólj, ha veszel. Ma veszlek. Jó van, akkor bemondjuk, hogy még 10 perc, aztán talán történik valami. Azért a segítőt is le kell ám, bazd meg. Te viszed el az urat? Aha. Jézus erre. Pont ő. Összenetört pumi. Jó van, várjál. Balfész. Péter edző. Tréner. A metró előtt van egy gyenge nulla. Ezt tedd vissza idáig. Jó, visszateszem. Sanyi, be van kapcsolva Vá, egyáltalán? mit tudom én. Valamit megy. Csössél rá egy csomót. Telefon nem köt. Nem, hát mit csináljak vele? Azt a tessék neked is bátorságot meríteni. Már kb. 10 méterre fogunk emelkedni, vagy másodpercenként, ez 3 emeletnyi. Jézus. Emelkedés. Indulunk? Feszes a kötél, és megyünk is. Jobban izgulok ám, mint te. Be vagyok kötve ma, innen már nincs menekülés. 20 percre van hely. Hát mi a Balatonig, az nem érünk el odáig, nem? Balatonra nem megyünk most. Biztos látszom, nem? Biztos, jól látom, hogy mindenki látszik. Uzsi. Műszer valamit mutat majd. Majd reméljük. És megtam meg, kinyomom most, Ne nyom ki, és hagyjad. akkor újra be, akkor... Hagyjad, Jó majd van. megvágjuk most Jó van. Ja. Keredve jó? Ez ott szeret az ő. Azt, ami beleférem, gyerek, most mindenit egyszer izé. Atya Isten. Egy kicsit szorul ez Ja. a tető. Ez ilyen szar, de... Ez kurva szar, ez a góbé. Ja. Légkondit ki lehet nyitani, ugye? De nem lesz ilyen meleg fönn, csak Ja, itt jó nem. van. Na megmozgatom őket, Ja, kop. oké. Jó. Nem nyúlok semmihez. Jó. Ja, oké. Várja itt lekapcsol. Persze. Anyád már van. Ott volt izé. Úgy? Fönn van hűvös. Ja, jó van, kibírjuk. Na. Na, most fel kell rakni a kezedet. Ja, már tiéded. Jelenti, hogy mehet a Ja. törlés. Ott a Siklárnyos nincs. De hát ott a kőtek Úgy, hogy nehogy különben. együtt szálljunk. Hát jó van, te arra mész, azok meg ott a kőnek. Ráncs fel. Jó van. Csak egy sima kör. Hát majd megálltuk, van Ja. termikapkét. Jó van, ott arra, mit tudom, a ház fele esetleg, vagy mit tudom, de hogy te izén. Most Na, feszül meg a feszül a kötél, kötél. nem fogunk sokat gurulni. Jó van, egyből felrántod, ja. Hát egyből mindjárt. Ja, jó. megyek. Mondjad ám. Jó. Atya Isten. Aha. Basszus, Jézus anyám. Fú, de fönn vagyunk már kapásban. Amikor dobod le, akkor szóljál. Jó. Szép. Most álltunk be. Aha. Elején egy kicsit csúnya lett. Nagyon megindultunk. Nem baj. Nem baj. Ez a stabil emelkedés. Most Aha. egy 3 emeletnyit Aha. megyünk fölfele egy másodperc alatt. Fülem még nem pattog. Na most kezd pattogni a fülem. Atya úristen. Őszerekre egy picit. Most vagyunk 280 méterre, Aha. fogunk magasra menni, azt már érzem. Aha. Mindjárt vége a csörlés. Ja. Oké. Akkor előre fogunk billenni. Ja, jó, semmi gond. Egyre laposodik a szög, Aha, érzem. mindjárt le fogunk Aha. pattanni. Szombattány, most. És Aha. most betattam. Jé, aha, jó, ez szép volt. Aha, ott a sit. Annak itt. Úgy, akkor azt mondja így. Aha. Nem biztos ám, hogy lesz termik. Hát jó van. Elsőre, ott azt mondja, anyád látszik majd a tó. Hú, de kicsi ott a repcsi. Hát ez Aha. Azonban nagyon alacsonyan vagyunk. Jó van. Elsőre szokatlan volt azért. Várj egy Hát azt te hiszem. De valamit csináljunk. Várjál össze a képemet izé nélkül. Te is bele leszel biztos, nem? Nem vagyok. Tám vagy, ja, jó, oké. Napszemüveg föl. Nagyon ne csinálj semmit. Jó, hát egy bukóforduló csak, mert olyan alacsonyan vagyunk. Na jó van. Na, hát az ilyen. Jézus anyám! Yes! Szóljanak! Azt a kurva jó volt. Szokatlan. Yeah! A szabad esés. Jézus!
Semmi. Jó van, nincs káromkodás. Jó, elsőre már kurva sok, jó van. Innen már nem lehet, most olyan alacsony. Ja. Már Ah, innen jó már van. leszállni is. Ja. Nem ész simán be lehetne fordulni. Hát azt fogjuk, innen Ja. már simán befordulni. Na most kívülről látszott valami? De semmi. Ja. Jó van, várjál, miket nézze. Aztán pont nem látszik a tó. Hát alacsonyan voltunk annól, Aha. hát ez semmi. Ez Gencs. Itt bicikliztetek az úton. Ja. Ja. Jó, akkor le a Akkor megnézzük, hogy nincs leszálló gép. Oké. És itt ne köljön azért belenyúlnom. Hát itt ne kell. Ja, nem mondtad, hogy Úgy a szépen fordulsz, az igen. De még vennék egyet. Hát mehetünk még egyet. Há, anyád mondom. Hát belefér még egy. Ja. Most már nyitva van a féklap a szárnyon. Aha, Hát ez ott egy picit- anya. Nyom meg, vagy én azt hittem földű van. Mind a kettő lent is van, Ja, itt ja, meg ja. fönt is. Pont nem látszik. Na! Bepárnázás. Hát most már nem olyan Ja, lesz. jó, van sima itt. Azt már előbb kellett Aha, volna aha. mondanom, ez egy sima leszállás lesz. Hosszúak lesznek egy picit. Nem baj, tedd csak le bátra, megfogtam a kamerát rendesen. Hát, vágsz valamit? Valamit látok. Vágni vagy. Vágni. Ez tökéletes, meg pont az Hosszú az. lett, mondtam. Még fél méterre. Éreztem ma. Ja, nekem nem szabad. Tudunk? Úgy. Na. Kösz ki. Jaj, azért jobb itt a levegő. Milyen lett? Jó, Milyen volt? jó. Itt már végig is lehetne nézni, nem? Végig. Megnézzük a képemet most egyből. Elég szarul nézhetek ki. Jó. Várjál, oké. utána állítjuk vissza. Ja. Jó van, egyet cigizek, mit tudom, még a anyádat felvisz, vagy mit lehet egyáltalán? Hát megbeszélni egyet De vagy még nem. őzni, nem? Nem. Ja. Én a tőlem telhetőt megtettem. Kicsit lökjük visszább, nem? Megfogod Gábor, aztán Kicsi már már métert kinyomatom, nem? visszalökünk, kész. Gyere ide, Domi, ide nézz. Vagyi? Ne menj A csődön. másikat tedd le, légy szíves. Jaj, ezt meg szállom. Akkor innen mutatom, gyere. Le lehetett hallani a kiabálásodat. Tényleg. Kiabáltam. 2 kioldó van ezen a gépen. Egyik Nem mertem azt se. és ide nézz, ez így mozog hát. Megszivatott azért. Aha. Én azt Ez hittem, hogy látta. te kérted.